And now we have a movie special versus Slifer Remastered, a remade of the, first ever versus Slifer dual thing. Make sure you turn those closed captions. I only tell you to do that because there's always that one guy that comments like, he forgot to turn on the captions. No, you forgot to turn on the captions. I don't provide the captions anymore, now that I can actually do this in a decent status. It's been 10 years since that. Jesus Christ, I feel old. I remember when that was still new. I think Zoli did teleport them or something in the first episode. I thought they were going to make a whole remake of the first movie itself, but no, they're just doing the duel. I kind of like the trench coat and stuff look better, but I can't say that this looks bad when it looks like it could frickin' break me. But Zoli lost the trench coat he made up for with frickin' muscle mass. There's a difference between looking cool and there's a difference between looking like you can kick ass and actually being able to kick ass. But anyway. Használom is Dragon Rewind képességét. Kidobom a kezemből Wisestone of Legendet, és így keresek a Paklimból egy Dragon szörnyet, plusz a Wisestone kidobtam, így kapok a kezembe még egy hósárkányt is. Ezt a hósárkányt kidobom a trade-innel, így húzhatok 2 új lapot. Jó, majd aktiválom a Cards of Consonance, és kidobom a kezemből Wisestone of Ancient. It's a standard for Tamashh. Még 2 új lapot. Keeps drawing these two together. Dragonity Glow. Vagyis a Pakliból kerestek egy Dragonity a kezembe, én pedig Armagram-t választom. Akkor nézzük, megidézem Dragonity Senatus a kezemből, kidobom Armagramot, ugye a Pakliból csatolok mögé egy Coast. Coast képességű leírás speciálisan, megidézem, a kettőből pedig Flinto idézem, Dragonity Knight, Ruin. A Ruin képessége a Senatus a temetőből maga mögé csatolja. Kivonom a Tertúba Crossfell, Senatus viszont a mezőre. Flinto idézem, Dragonity Knight a betű. Jeez, going with that powerhouse already. Egy varázscsatolapot összetelek, majd a temetőbb lévő Ancient hoz nekem a pakliból egy fúsát. Én végeztem a körömmel. Te jössz. That's far more powerful than the first turn of the original movie series, but then again, that's the power of new cards. Én mit tudok? Egy kicsit tágítom a nézőpontodat. Ti háromféle idézést ismertek. Fúzió, rituál és szinkro. Because this is still taking place in the synchro era. Új szörnytípust. Akkor most a pakliból kijátszom. Or not. És kidobom a temetőbe. Well, it is with new cards. You'd be surprised that there was disease. Már ismerjük az XYZ szörnyeket. És ezzel a lappal megidézek 4-et. És akkor megidézek 4 numeron 2 szörnyet. Ezek meg milyen szörnyek? Yep. Mi YZ-nek hívjuk őket. Alapból úgy tudnál egy ilyen szörnyet... But Numeron Network says, nope. Egymásra fordítasz. To think this is Tamash's introduction to Xyz summoning in this timeline. 4 numeron szörny van a térfelemen. Húzhatok 4 lapot. Eljött az idő. Feláldozok 3 szörnyet, és kijátszom Slifer, az égisát. És megidézel. Here's an alternative use for Numeron Network instead of just going into Hope. There's Exo rather, yeah. What is Exo Hope, I think? 7,000. You have those life points at one hit. Azokkal a lefolytott lapokkal valószínűleg Slifer támadását akarja módosítani. No doubt. Akkor most jöhetsz. És numeron 1 kivonódik a játékból. Rendben, akkor én jövök. Húzom. Ismét aktiválom a pályalapot. Postákány, kidobom a kezemből a temetőbe, és a pakliból keresetek egy Dragonity Duxot. Meg is idézem Dragonity Duxot. Állj! Megidézem Slifer második képességét. Ahányszor egy szörnyet előhívsz, Slifer 2000-re csökkenti a támadását. Ha ez alá megy, akkor pedig elpusztul. Rendben, aktiválom Ardebér képességét. Kivonom Senatus és tőlem Slifer képességét. Negating a god. Oh boy. Szörnyet képessége törlődik, a támadása pedig lenullázódik.
He negated the negation, which means Dukes is redestroyed. Vége a chainnek, ezért Dragonite Dux maga mögé csatolja a Pose. A támadása felmegy 2003-ra, Or not. lehet, hogy lecsökkenti 300-ig, nem pusztul el. Chain ordered Majd him. kivonok 2 stone a temetőből, és Armagram viszont értelem. Állj! Annak a szörnyednek is csökkenti a támadását 2000-re. It go down to 900. Csökkenti 2000-re a támadását, de aktiválod ő képességét, Sniper képessége nem látódik, nem tudod csökkenteni a szörnyem támadását. Oh boy. De akkor nulla lesz a támadása. Yep. Használom Pose képességét, lejön Dux mögül, 2-t pedig szintoidézem, lehozom Dragonite Knight, Varanya. Varanya becsatolja maga mögé Pose, aki szintén lejön, a szintoidéz Dragonite Knight Braka. And it equips a bunch of Dragoonies from the graveyard, at least it can. Rendben, Zoli, ideje nekem is támadnom. Rendben, Braka, támad meg Slifer! Állj! Kijátszom DNA transplantot, Oh boy. és a pályán az összes Why szörny water? visszakibútul lesz. De ezután kijátszom Sea Stalk Attackot, és lehívom a Deep Sea City pályalapot. Az What? SSA miatt. Bármelyik vízszörnyemet támadod, a támadó szörny elpusztul. SSA Oh, miatt that's what. elpusztul. That sea stealth attack. A Deep This is Sea a City mo- miatt a Paklin That has to be like one of the Deep most Sea overly Diva. thought out combos of all time. Fuck it. But again, the originals only did play water monsters, considering he used the Oyster Meister freaking frog engine, so it would make sense. Folytass. És a másik Dragonitimat átfolytom védelmi állásba. Kijátszom a lefolytott Retúrott Dragon Lordot, és egy hósárkányt viccolót a temetőből szintén védőállásba tér fel. Oké. Majd szetelek 2 varázscsapdalapot, és jöhetsz. Az SSA másik képessége miatt. Kivonom Slyfert a kör végén. Why? De mivel a körnek vége van, ezért vissza is jön a Oh, kör he gets elejére. effect back. Én jövök, That's smart. És remélem tudod, mit fogok húzni. Megidézem Deep Sea Divát, és a pakliból hoz egy Deep Sea Sentry. Sentry képessége. A paklin 2 felső lapja, Dufrog és Ronin Toldi Uh-oh. kimegy a temetőbe. Oh, what a combo of cards to send to the graveyard. Fenorek lesz summoned. Utána kijelölöm Sentryt, és lehívom még 2 Sentryt. Az Inferno Rek You're going to a level képessége 8? miatt most te is kiválaszthatsz egy szörnyet, amiből az összes lejön a mezőre. He can only. Megidézem a harmadik hósárkányt. This is the only turns he can make. He Először can't is use Pilot Escalion. képességgel Deep Sea Diva 3-as szintű lesz. I mean, he could, but he wouldn't be able to summon anything. Szinkronidézem, és lejön Ravenous- Ravenous Crocoddragon Archetis. Jeez. I think this thing is De also három based on nem cards in tudás hand. szörnyet használtam fel az idézéséhez, ezért húzhatok 3 lapot. Konami loves making not god cards. It's like basically god cards but with different effects. Technically, sort of. Now this is God, not Slifer. Oh dear God. Kijátszom Szávist, és a temetőből visszahívom. Why would you want them back in your hand? Mind a 3 szörnyem leüt I guess egy just so you could rózsát. have firepower, És ne actually, now I think feledd, about az it. SSA miatt automatikusan elpusztulnak. Jeez. Kidobok 2 Just labdát, skip the és actual attacks. elpusztítom a pályalapodat. Pályalapomat is. 3 lapom maradt. Te jössz. Rendben, akkor én jövök. Húzom. Aktiválni is. A Dragon Spear-ról. Quite the top Kivonok deck. 3 hósárkányt a temetőből. És lehívom Blue Ultimate Dragon. Oh, nice. Állj! Slifer csökkenti 2000-re a támadását. Majd az Outsider visszajön az én térfelemre. Titanic is a powerful card Támad meg. in the right Archetis. circumstances. Tudom, azt várod, hogy Usual elpusztítsam destruction. SSA-val. De a temetődből előhívnád Return of the Dragon Lords-ot, és megvédenéd. Úgyhogy kivonom Archetis SSA-val. Pontosan készültem rá. Játszom a lefolytott Burial from the Different Dimension. Point at a card that isn't even in there. Kibontak közül visszakeverek a temetőbe, és a te Archetisered így nem jöhet már vissza. Nice. Szép kombó. Good thinking, Tamash. Rendben, én jövök. Kijátszom Potok Everized, majd 5 lapot, visszakeverek a temetőből a pakliba, és húzok 2 új lapot. Kijátszom Pot of Desire-t, 10 lapot, kivonok a pakliból, és húzok 2 újat. Mivel 5 vízszörny van a temetőben, ezért megidézem Mulan Glacia, uh-oh. Elemental Lordot. Aktiválom Rage of Kyrie's Shield, és elpusztítok 2 szörnyet a tér felett. Fuck. Állj!
Kivonom a temetőből a Return of the Thomas Dragon didn't have any cards in Lords, hand, that's why és Mulan megpusztulnak Glacier's effect couldn't activate. De most már nincs a temetődben a Return of Dragon Lords, így nem tudod őket megvédeni. Hízd meg Okami megtámadja Ultimate Dragon, SSA pedig elpusztítja. Újra aktiválom SSA-t. Kivonom Hízd meg Okamit, így nem tudod elpusztítani a varázscsapd His alapjait. protection is perfect. Monglácia megtámadja a Dragonite szörnyedet. Az SSA miatt nem pusztulnak el a varázscsapd alapjai. It still has an effect. Francba. That won't Most work, pedig right? Slifer kivéget! Hamash, they start up face down. Nutrient Z. Támadáshoz kapok 4000 pontot. A körömnek So vége. then survive another Hízd meg turn. Okami visszatér. Rendben, Zoli. Ideje befejezni. Húzok. Aktiválom a húzódlapot. Botok dizája. One of your own. Vagyis kivonom a pakli legfelső 10 lapját. És húzok. Két újat. Aktiválom a There lefolytó are two Hold good the cards. Hard Visszatér Hardlevér. You save that. Slifer csökkenti a támadását 2000-re. A képességével pedig kivonom Duxot a temetőből, Slifernek lenegálom a képességét. Oké, aktiválom Titanocide-et és Ah. törlöm a te szörnyed képességét. And Titanic Hunter goes to the grave, so I could just use it again later. Lenegálhatta, de most aktiválom. Titanic Hunter doesn't banish itself like Elkapom Lost a temetőbe Wind. a Call of Hunted-et, így először húzok két új lapot, amivel elpusztul a Call of Hunted-et, ezért Ardebár is elpusztul, és minden varázscsapdalapra elpusztul a mezőn. Újra aktiválom SSA-t, kivonom Mount Glacier, és így nem tudod elpusztítani a varázscsapd alapjait. Rendben, akkor kijátszom a Pot of Rise, vagyis a temetőből kapok visszakeverek a paklimba, és húzok két új lapot. So 5 monsters and only should do Majd it. ki is Good job. játszom. Trade-in, és kidobom az alternatív forságként a kezemből, ez azt jelenti, hogy húzhatok He's újabb. desperate to get rid of an alternative. Mivel így most nincs lap a térfelmen, a kezemből kijátszom az Infinite Impermanence, vagyis Slifer képessége lenegálódik. Can't Titanic Hunter this. Majd aktiválom Armagram képességét, kivonok két Dragon a temetőből, így viszont hozzám mindent. Ezután a kezemből kijátszom a Successor Soul, vagyis feláldozom Armagram, egy lapot tőle egy Zoli, The Gizmek. és hogy a paklimból megidézhetek egy visszakever hósárkány. Mivel Gizmek Okami elpusztult, ezért kivonom a temetőből átbegírt, és kapok 3300 életpontot. Jöhet a finálé. Kijátszom a Dragon Spear-ot, kivonom 3 hósárkányomat, és visszajövom Ultimate Dragon, majd utolsó lapon Neutron Blast. Neutron És nem Blast. aktivál Oh semmilyen boy. lapot. Az Ultimate Dragon pedig ebbe a körbe 3-szor Which támad. means your Steve stealth attack won't do anything. Támad meg Slifer, vagy támad meg Zöld készre, közvetlenül! Azt hiszem nyertem. Ooh. Ez meg mit jelentsen? Darkness being the best Golden Én Freddy meggyőztelek, impression. és megszereztem tőle Slifert egy ánypárbajban. Hánypár baj. Semmire nem emlékszem. Az utolsó emlékem az, hogy egy sötét ruhás alak megjelenik és a kezembe nyomja Slifert. Micsoda? Úgy érted, hogy valaki átvette feltől az irányítást? Igen. Amint hozzáértem Sliferhez, úgyhogy én a helyedben vigyáznék. Hát nem érzek semmi különöset, úgyhogy elvileg nem lehet semmi bajom. Köszönöm, hogy megszabadítottál, bárki is irányított. Ha segíthetlek bármiben, kérlek csak mondd. Nos, éppenséggel van egy szervezet, akik az árnyátékosok ellen küzdenek, szerintem neki Oh, so tudná now segíteni. that's how he manages to become a good guy. Battle of Gods movie. Slifer! Oh, well, that was actually a pretty nice movie. It's just, well, not movie, short, but you know, it'd be like. Slifer, I like that ending. It'd be like how he became a good guy, because that wasn't in the original. Because obviously in the original they didn't know they were gonna keep going into all of this. So it's nice to see that little thing. That was good. And I gotta lie, there were moments in that where I'd be like, how is Thomas gonna pull this one out of the bag this time? But he always finds a way, through thick and thin. Quite the powerful one too. The Battle Royale tournament, oh boy. That might be a little too much, but who knows? I don't want to be like... I try not to underestimate Tabash, but it's also like, I don't know. You know he's going to get the win, but you're also like, how, though? Anyway, I'll stop talking now. Later.